Szép jó estét kívánok, köszöntöm a fehérvári beszélgetések nézőit. Folytatjuk a társadalmi innováció Pannon városokban tanulmányköteten keresztül azt a gondolatsort, amit tegnap elkezdtünk a kötet szerzőjével, Nagy Judittal. Azt hiszem, hogy ez egy fontos lépcső mindenképpen. Ott tartottunk egyébként, hogy a helyi tőke, humán erőforrásai mi minden hogyan hasznosíthatóak, hiszen és eljutottunk az egyénektől, a hősökön át, a példaképekig, a közösségekig. A közösségekről arról beszéltünk, hogy egyre kevesebb a közösség. Itt említettük, hogy a különböző városrészek közösségei bár egy időben elhalványultak, mert mindenki egy városban gondolkodott, mindenki fehérvári volt, nem volt maroshegyi, nem volt vízivárosi, és így tovább. Nem volt utcák terek bajnoksága sajnos, ha sportot nézzük, hanem mindenki egyfelé és egy színben. Márpedig ez nem jó, nyilvánvaló. Viszont az, hogy így alakult, ez nyilván vezetői kérdés is. És amikor itt a felsorolás után, az egyénhősök példaképek után a vezetőkről beszélünk, vannak-e olyan vezetők, akik ezeket az erőforrásokat olyan imásteremtő személyiségek, akik maximálisan ki tudják használni, akik mögé oda lehet állni, akik kellően hitelesek ahhoz, hogy hiszünk nekik, és elhisszük, hogy ők segítenek abban, hogy ez megváltozzék. Én nagyon remélem, hogy igen, vannak ilyen vezetők. Hát ugye csak az én, vagy a mostani közelmúltból említhetném ugye Balsa István nevét, aki egy karizmatikus személyiség, vezető személyiség volt, és a város életében. Ő volt az, aki nagyon is rajta volt azon az ügyön, hogy ez a történelmi város arculat, ez visszatérjen, mert Székesfehérvár, de meg lehet nézni, hogyha valaki kijön a Múzeum Caféból, és akkor ott megnézi azt a kis domborművet a szembeni házfalán, akkor az a kettősség ott nagyon jól érzékelhető, ott egy király és egy kohász áll, ugye ez az ipari város, a Dunai város és ugyanakkor a középkori városmúlt, az így egy domborműven van összefoglalva. De például az én gyerekkoromban inkább ez az ipari város arculat, a szocialista nagyvállalatok, a május elsejék ünnepségének a fényében teltek, és kevesebb szó esett, de mondom, nálunk nem pont, mert az én tanáraim nagyon nagy gondot fordítottak erre, kevesebb szó esett a város történelmi karakteréről, jellegéről, arculatáról, és hogy mennyire meghatározóak a vezetők ma is. Hát azért megnézhetjük, hogy ha kell említeni, vagy akár rajzolni, mentális térképezés is nagyon fontos lenne, ez hiányzik még. Le kéne rajzolni gyerekként, vagy akár felnőttként a városrészekre jellemző dolgokat, akkor például Maroshegyen biztos, hogy lerajzolnánk a Koronát vagy a Székelykaput, mert egy jellegzetes vizuális elem, vagy én biztos, hogy rajzolnék egy böndörödő szőlő kacsot és egy szőlőt, vagy ugye az Öreghegyen is egy jellegzetes arculatot a Szent Donát kápolnával, vagy a akár most már Sziglilennek is nevezik a Fekete-hegyet. Szigli képviselő úr törekszik arra, hogy önálló arculata is legyen annak a városrésznek is. Ez még vizuális jegyekben szerintem egy kicsit hiányos, de dolgozunk az ügyön. Vagy például a múltkor egy teljesen véletlen folytán a torony sorra vetődtem, és ott várakoznom kellett. És ekkor még jó idő volt, és azt láttam, hogy gyerekek jönnek ki az iskolából, és boldogan használják a játszótereket, és nem tudtam hirtelen, én nem szoktam azon a környéken túl sok időt tölteni, csak legfeljebb átmenni, és most az egyetlen barátom is, aki arra fele lakott, elhunyt a Halmai Tibi, akit sokszor vittem haza a színházból, fodrász, és nagyon-nagyon régen voltam ott, és ki kellett keresnem gyorsan a telefonomból, hogy ki itt a területi képviselő, és akkor megnéztem, hogy na, hát meg fogom dicsérni, hogy olyan hathatós változások vannak ott, ami szemmel látható, tehát az értő szem számára 2 perc alatt levehető, vagy akár a Viza Attila körzetét is említhetném, igen. Ami szintén... Mészáros Attila, Viza igen, Attila. Igen, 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 ők voltak, tehát Mészáros Attila volt. A személyiségeknél tartunk, te is ebbe a körbe tartozol. Igen. Hiszen ha azt mondjuk, hogy
Öreghegy, akkor azt mondjuk, hogy öreghegyi Tóth István, nincs köztünk. Igen. Ha azt mondjuk, hogy Siklósi Gyula az övé Felsőváros. Igen. Ha Maroshegy, akkor Adorján Viktor jut eszünkbe. A Szabad Színház, vagy általában az a fajta pezsgő kulturális élet, ami az igézőt jellemzi, az Nagy Judithoz kötődik mindenek felett. Ugyanígy Magyarics Bandi, Kovács Gyuri, tehát ez a terület, nyilván a tóterület. Tehát ilyen emberekre szükség van. Viszont vannak-e most ilyenek, tehát utánpótlás? Van-e olyan feltörekvő ifjú nemzedék, akik rendkívül határozottak ilyen kérdéskörben? Szerintem a táncosoknál, az Alberégia Tánc Együttesnél mindenképpen a Majoros testvérek, őket ki nem hagynám semmiből sem, mert szerintem fantasztikusan jó dolgokat csinálnak, de hát a sport területén, vagy a gazdaság területén is egy Radetzky Jenő azért csak rányomta a bélyegét a gazdaság fejlesztésre is, vagy akár a Közép-Dunántúli Fejlesztési Ügynökségen dolgozó ifjú szakemberek is, vagy akár az építészeket is említetném, Székesfehérvár építészeit is. Igen, vagy... Világos. Viszont akkor, ha már az építészetnél tartunk, a társadalmi innováció az mennyiben kapcsolódik a városfejlesztési stratégia? Nagyon-nagyon. Hát ugye mindenkinek el kellett készítenie az integrált városfejlesztési stratégiáját. Én nem voltam túlzottan elégedett a Székesfehérvárival, de engem nem kérdeztek meg pont erről a kérdésről, de van folyamatosan módosítási lehetőség, tehát, és hát kell is módosítani. Most a Modern Városok program az éppen aktuális fejlesztési program, amit mindenki nézeget, és amivel el van foglalva. De azt gondolom, hogy nagyon-nagyon fontos az involválás, a bevonás, hogy egy Európa Kulturális Fővárosa programhoz, egy Modern Városok programhoz hozzátegyünk egy csomó dolgot. Látom a Facebookon is, hogy bosszankodnak az emberek, például most éppen az úszodánál lévő útkialakítás kapcsán, vagy akár egy parkban az útkialakítás kapcsán, mert van véleményük róla, mert el szeretnék mondani, hogy nekik például, aki ott lakik, mondjuk egy füves terület fölött, és rendszeresen kinéz, akkor az pontosan tudja, hogy hol szoktak átjárni az emberek. Igen, és nem oda kell tenni a járdát, ahova mondjuk valaki íróasztal mellől azt elképzeli, hanem oda, ahol az emberek át szoktak járni. Tehát, és ezek nagyon fontosak, hogy ezek bekerüljenek tehát ezekbe. Tehát a terek fontosak, mindenki nagyon, az építészeti örökségünk, és az újak is. Igen. Ennek kapcsán ugye jó úton járunk, miniszterelnöki külön díjat kapott Székesfehérvár. Vendégem volt nemrégiben Spanyárné Alász Szilvia, hiszen a Virágos Magyarország környezetszépítő versenyen. Ez az a díj, amit még nem kaptak meg soha, és ha körülnézünk azért, jó fehérvárinak lenni, ha elkészül a ligetsor legalábbis, ugye a Bregyó, a Csónakázótó, így ez együtt, ez egy gyönyörűséges az Icsi-ligettel. Ez fontos egyébként a társadalmi innovációban, hogy valaki úgy gondoskodik a jövőről, hogy közben az épített értékeket megőrzi, és még hozzátesz. Hát hogyne, hát nagyon-nagyon fontosak lennének. Hát most csak, hogyha nézzük ezt a Csitári kutat is, vagy a Csitári vizet, hogy hát ennek is micsoda marketing ereje lehet adott esetben. Hát ugye itt van ez egy középkori vásár, most mondok egy innovációt például a Csitári vízre, hogy itt van ez a középkori vásár, és akkor miért ne lehetne fazekas termékeket árusítani. A múzeumban megtaláltuk az Árpád-kori bugyoga korsóknak a mintáját, ezek pecsétmintás bugyogakorsók, mondom, meg is van a minta, tehát egy fazekas 2 perc alatt meg tudja csinálni, de csinálnak is hasonlóakat. Na most miért ne lehetne Csitári vizet bugyogakorsóban árulni? Hol van ilyen? Székesfehérváron lenne, egy csacsi fogaton, és abszolút környezetbarát, mert újra tölthető a korsód. Igen. És akkor itt van ez a Csitári víz. Vagy akár ez a kedvencem, tehát ez most már készül a második kötetebből, a kedvencem, hát hogyha ha valami társadalmi innováció, hát ez is egy fantasztikus dolog, Szikszó jegy. Szikszón azt találták ki, hogy az önkormányzat ezt egy kisebb településen lehet megcsinálni, vagy egy városrészben akár. Igen. Meg lehet csinálni. Azt találták ki, hogy minden szikszói polgár kap egy Szikszó jegyet.
ami pénzé tehető. Tehát ez egy bón tulajdonképpen. Igen. És akkor egyik részével azt csinál, amit akar, tehát például idős ember gázszámlát is befizethet évvégén, ha már nem telik rá a karácsonyi spóroláskor. A második részét meg csak közösségi dologra használhatja. Most, ha valaki kitalálja például, hogy kismama klubot hoz létre, vagy farsangi óvodásbált akar csinálni, vagy szülői bált, akkor beszélgetni kell emberekkel, meg kell győzni a többieket is, akik rendelkeznek ilyen szabad jegyekkel, hogy adja oda a szabad jegyét, mert ez pénzre váltható az önkormányzatnál. Tehát valódi közösség dönti el, hogy most kismama klub legyen, vagy varrószakkör legyen, vagy óvodásbál legyen, és arra adhatja oda a szikszó jegyét. Hát szerintem ez egy zseniális dolog. Uh-huh. Igen, nagyon jó. És ugye beszéltünk, ha már kapaszkodjon ebben a kézművességről, de ez ugyanez fog nyugodtan azt mondjuk, hogy a zenei örökség megőrzése, a történelmi helyszínek, ugye erről már esett szó. Tehát ugyanúgy foglalkozhatunk vele, hiszen ez az egész összefoglalva a Pannon lélekőrzése. Pontosan. A mi saját kreativitásunk, ez vonatkozik a könyvekre, a sportra, mindenre vonatkozik, ez az úgynevezett Pannon géniusz. Pontosan, a megújulni képes erő, tehát, hogy az a potenciál, ami nem kézzel fogható, mint egy út, vagy egy tárgy, vagy egy kő, vagy egy épület, hanem bennünk van. Na most ezzel vagy tudunk élni, vagy nem. Tehát ezt át kell vinni a gazdaságnak egy másik szektorába. Ezt hívják ma a kreatív ipari szektornak. Ezen dolgozunk egyébként most, hogy hogyan tudunk ebből gazdasági erőt csinálni. Azaz, ezeket a kreatív potenciállal rendelkező településeket, mint például a Pannon Városok Hálózata, együttműködések árán hogyan tudjuk versenyképesebbé tenni, mondjuk a többiekhez képest, hiszen verseny van a városok között. Beszéljünk a tudásról, mint innovációs tényezőről. Nem elhanyagolható. Székesfehérvár ebben a kérdéskörben jótól jár, viszont hiányoznak továbbra is azok az emberek, akiket nem tudtunk megemlíteni, mert nem léteznek. Viszont a vezetők talán már afelé tendálnak, hogy ők is erősítik, hogy jó fehérvárinak lenni, és azért valamelyest változott ez a helyzet, bár ugye a Balsai óta volt hova felfelé elindulni. És jó irányba indult, tehát hogy én azt látom, hogy most a városvezetés ezt az irányt követi, úgyhogy hogy én azt gondolom, hogy nagyon-nagyon sok lehetőség van, és ez nagyon fontos. Lehetőség van arra, hogy kihasználjuk és gazdasági erőt kovácsoljunk ebből. Ugye van egy táblázat ebben a kötetben, most nem nyitom ki, mert nem is tudom, hogy hány, de néhányat felírtam magamnak, ami rendkívül fontos. Tehát önmagában a táj, kezdjük a tájjal, a táj az adott. Tehát megőrizni nyilvánvaló, és ehhez kell környezetvédelem. Aztán alternatív teret említesz, az életmód, a képzés, a közösség, a tehetség, ez mind-mind szerepel az analízis táblázatban. De ehhez viszont egy valami kell, és erről beszéljünk bővebben. Ha ezt nem ismerik meg, mondom én, hogy a kutya se ismeri, akkor hiába lehetek én akármilyen jó. Tehát akkor a kulcs szó a marketing. Így van, így van. Hát én azt szeretném, hogyha vannak erre minták egyébként, mert hogyha ha egy könyvesboltba bemegyünk, akkor a Mesés Toszkána, meg a Provence, meg hát mit tudunk még említeni, ilyen kifejezetten térségeket, akiknek olyan hangulata és olyan imázsa van, hogy ha ezt kimondom, akkor mindenki vagy a szájába érzi a sajtot, vagy a vörösbort, vagy a rozmarin illatot, de valamilyen kötődése van ahhoz a térséghez, településhez, és ahhoz a... És hát ezt, hogy Székesfehérvár, vagy Veszprém, vagy Esztergom, hiába mondjuk, hogy a Királyok városa, ezt önmagában ugye tengeren túlon nem lehet eladni. De hogyha város hálózatokban gondolkodunk, térségbe gondolkodunk, hogy akár a Mesés Toszkána, de tök mindegy, igen, hogy melyik városban mész el, mert érezni fogod annak a vonzerejét, igen, hangulatát, és az erdélyek is megcsinálták. Tehát hiába, hogy a három magyar megye, ugye Székelyföldön nem mindenben ért együtt, de mégis megcsinálták, hát megcsinálták a Gobé termékeket, tehát tudtak, igen, létrehozni belőle
egy eladható terméket. Na most én azt gondolom, hogy nálunk a Pannon brandre nagyon nagy szükség van. Nem vagyok egyedül egyébként ezzel az elképzeléssel, meg hipotézissel, mert a nagy pannoniai városok mindegyike így gondolkodik, és az ott lévő településfejlesztők mindegyike azt gondolja, hogy igenis meg kellene csinálni a Pannon brandet, mert ebben van nálunk például, hogyha más nem említsek, mert ez könnyű elképzelni, hogy hát vannak kulturális értékeink, és hát az a turisztika piacán jól értékesíthető, ezt a legkönnyebb elképzelni, mondjuk, hogy ez így van, hogyha hálózatban gondolkodunk, de van ennél sokkal, de sokkal több más lehetőség is, a kreatív iparban rejlő lehetőségek. Ez gazdasági kérdés? Tehát tudod, azt mondom, hogy humán erőforrás nyilvánvaló, hogy nem teremtődik egyik pillanatról a másikra, hogy a még jó elképzeléseket is megvalósítsuk, hiszen az ötlet az semmi, aki tervet mond, tudjuk azt, esetőségre gondol. Tehát ezt meg is kell valósítani. Abszolút gazdasági kérdés. Hát épp a Fehérvár Televízió is tudósított a kreatív ipari klaszter létrejöttéről, amin most dolgozunk, hogy ez minél több tartalommal teljék meg. A kreatív ipar Európában egy nagyon fiatal, kúrens gazdasági szektor, visszanemtérítendő támogatások járnak hozzá, ahogyha jól föl van ez építve. De ha mást nem akarok mondani, hogy nézzük meg, hogy Fehérvár munkaerőpiacán egyszerűen beteltek a helyek, tehát hogy nem akarnak itt, vagy nincs több ember, aki a szalagon tudna dolgozni, más térségekből kell idehozni embereket. Viszont van egy csomó ember, aki egyáltalán nem akarja ezt csinálni, és nem akar az ipari szektorban dolgozni, mert ő neki mások a kvalitásai. Na nekik majd nagyon jó lesz a kreatív ipari klaszter, mert hogy a kulturális gazdaság területén fognak tudni elhelyezkedni, mert ebben is nagyon sok lehetőségünk van. És végre nem érzi magát lúzernek egy bölcsész, meg egy antropológus, egy kulturális antropológiával foglalkozó szakember, vagy egy közösségszervező, vagy egy színháztörténettel foglalkozó személy, mert lesz munkája, mert azt csinálhat, amiben kiteljesedhet, és adhat a közösségnek, versenyképesebbé tehet egy közösséget. Ilyen értelemben a kapcsolati tőke tehát fontos, azért az nagyon jó, ha menedzserek találkoznak, ugye? Persze, nagyon-nagyon fontos a kapcsolati tőke. Ha ismerik egymást, ha nem, lehet, hogy két perc múlva már egy nyelvet beszélnek. Hát igen, én egy ilyen integráló személyiség vagyok, mert hogy az eredeti végzettségem műszaki, és aztán később lettek társadalomtudományi diplomáim is, de hogy alapvetően én természettudományi érdeklődéssel bíró ember vagyok, és hallatlanul érdekel, izgalmasnak találom a tudománynak a mai eredményeit, főként hát ebben is a kibernetikával foglalkozó tudományterületeket, illetve a robotikával, automatizálással foglalkozó, digitalizációval foglalkozó kommunikáció, multimédia, ez engem mind-mind nagyon érdekel, és azt gondolom, hogy ezeknek a találkozása, hát az én, hogy mondjam, az életem pillanatainak a csimborasszója. Tehát, hogy olyan, mintha nekem találták volna ki ezt a kreatív ipari klasztert. Nem vitatom, de azt hiszem, hogy ez legalábbis a legtöbb embernek, annak tükrében, amiről mi most beszélgettünk, ez még a következő évszázad, nem hiszem, hogy ezt megéljük, már mint abban az értelemben, hogy ez abszolút elterjedt legyen. Viszont akkor még továbbra is azokat az értékeket kell, hogy megemlítsük, amelyeknek hiány vagyunk. Tehát szemérmesnek tűnünk, és nem merjük kimondani azt, ami szép és jó. Tehát hagyjuk a királyi várost, mert ez nagyon is jó. Koronázó város, királyi város. Milyen város legyen Székesfehérvár? Egy olyan gondolatsort szeretnék, ami, ha becsukom a szemem, akkor el tudom képzelni, és a nézőink is. Hát én azt gondolom, hogy mindenképpen a királyi koronázó várost azt előre helyezném, mert ez egy nagyon karakteres arculat mindenhol. Ez nagyon fontos. És hogy egy 1000 éves város Európa közepén él, virul és egy ráncfelvarrás nélkül gyakorlatilag
frissen meg tud újulni, egy innovatív város, ahol a gyerekek, a közösségek, a sport, a gazdaság mind-mind egy ilyen felpörgött, vidám állapotban van, és nem pedig egy ilyen frusztrált, szomorú városképet mutat, hanem ahol mindenhol az emberek tisztában vannak a saját múltjukkal és a jövőjükkel, tehát én egy ilyen hídszerű, íves pályát, ha le kéne rajzolnom, mindenképp egy olyant írnék le Székesfehérvárnak, ahol mindenki tudja, hogy miből építkezik, mit kell becsülni, és hova fejlődhet a város. Ezért nagyon-nagyon fontosnak tartom ezt is, hogy a fejlesztési programokat minél hamarabb nyilvánosságra hozzuk, hogy hogyan lehet azokhoz kapcsolódni, hogy hogyan tud az egyes ember ahhoz kapcsolódni, hogyan tudnak a közösségek ahhoz kapcsolódni. Ezt én nagyon-nagyon fontosnak érzem, és tervem az is, hogy hát egy mentális térkép segítségével föltérképezzük azt, hogy mi a kedvenc helye Székesfehérvár, a Székesfehérváron élő polgároknak, mik a kedvenc helyei, mit szeretnek kevésbé, mit szeretnek a legjobban, mi a szívük csücske, hol van a hely szelleme számukra, miben áll a hely szelleme. Tehát nagyon-nagyon sok fajta kutatásra van szükség még Székesfehérváron, de úgy gondolom, hogy nagyon jó úton járunk. Én is ezt gondolom. Köszönöm, hogy megtiszteltél. Érdeklődéssel várom, hogy mikor készül el ez a térkép, illetve a második kötetet nem különben. Köszönöm szépen, hogy itt voltál. Én velünk is köszönöm. Kedves nézőink, a fehérvári beszélgetéseket látták. Társadalmi innováció, tehát fejlődés a panonvárosokban. Kérem, ne feledjék, hogy Székesfehérvár is panonváros lévén minden lehetőség adott számunkra, hogy kihasználjuk azokat a lehetőségeket, amelyekről az elmúlt időszakban ebben a két beszélgetésben is szó esett. Én pedig köszönöm megtisztelő figyelmüket, maradjanak továbbra is velünk, minden jót kívánok, viszontlátásra!